Amikor üzletembereket helyezhettem el egy fantáziavilágban, ahol megláthatták távoli céljaikat, mint sikeres élményeket, akkor néhány év múlva azt tapasztalhatták az életükben, hogy minden ugyanúgy történt, ahogy azt annó megélték. A sorsod ezzel a módszerrel olyan, mintha egy egyenletben kicserélünk egy jelet vagy egy számot, és az Y eredmény már e szerint jön létre. Gyerekkoromban volt egy ébren megélt álmom. Nevezhetjük fantáziálásnak is, vagy látomásnak, de az élmény jellege miatt én ezt álmomnak hívom. Egy cselekvésemre a környezetem egy meghatározott módon kezdett el reagálni, pont úgy, ahogy szerettem volna. A lényeg viszont az, hogy megálmodtam egy lehetőséget arra, hogy az életünk eseményei az emberi cselekvések által programozhatók. Csak később 91-ben találtam rá arra az emberre, aki a megoldáshoz szükséges tudáshoz el is vezetett. 2006-ban csináltam meg az első Vision projektemet, amelynek a lényege az, hogy nem meglátom a jövőt és hagyom, hogy tehetetlenül sodródj felé, hanem kitaláljuk, milyen legyen az, és felépítem hozzá az életedet. Hogyan valósul meg? Élményeket generálok, és azok elindítanak benned és a környezetedben sok folyamatot, amelyeknek a végkimenetele az áhított jövő lesz. Mit jelent ez? Azt, hogy a sikernek vagy a sikerességnek van másolható, tehát univerzális képlete. Mire vágysz az életben? Az EOSplay Vision Coaching az egy olyan technológia, ahol a jövőt megkreáljuk magunknak, kidolgozunk egy látomást. Ha te ezt el tudtad játszani, ha te ezt meg tudtad jeleníteni, az azt jelenti, hogy rendelkezel vele. Be tudok mutatni olyan látomásokat, amelyek már beteljesültek. Együtt sokkal messzebbre tudunk elmenni, mint egyesével. Már nem csak a részvétel a fontos. Az életed az élményekből tevődik össze. Ha az élményeid az általad megélt folyamatok sikereiből állnak, akkor sikeres vagy. Legyen ez egy vágyott karrier, vágyott párkapcsolat, vágyott képesség vagy tudás. Minden, amit teszel, azzal kell záruljon, hogy új mennyiségben, új minőségben kell megjelenjen az, amiből kiindult a folyamat. Szükséged van a sikerre, és a sikeresség megtanulható, gyakorolható, így el is érhető mindenki számára. Meg kell értened a siker univerzális képletét. Siker egyenlő fantázia, szorozva cselekvéssel, és ez az egész az együttműködés hatványán kell, hogy szerepeljen. A fantázia itt azt jelenti, hogy komplexen, de a lehető legegyszerűbben kell elképzelned a célt. Például, hogy gazdag vagy. A cselekvés itt azt jelenti, hogy komplexen, de a lehető legegyszerűbben kell megélned a célt. Például vásárolsz, utazol, tanulsz, dolgozol. A szorzás itt azt jelenti, hogy rendszerben gondolkodsz. Tehát nem csak cselekszel és fantáziálsz, hanem miközben cselekszel, fantáziálsz. Az együttműködés hatvány azt jelenti, hogy optimumra törekszel. Tehát megtalálod az arányt a cselekvés és a fantáziálás között. Mindenből csak annyit csinálsz, amennyi szükséges és elegendő. Na nézzük meg két példán keresztül, hogy hol hibáznak az emberek, vagy mit nem csinálnak jól. Ha elképzeled, hogy gazdag vagy, majd vásárolgatsz, hamarabb szegényebb leszel, mint voltál. Ez összeadás lenne, és nem szorzás. Ez egyáltalán nem vezet sikerre. A gazdagodás sikerességéhez az vezet, hogy miközben cselekszel, mindig megéled a gazdagságot.
és nem éled meg a hiányt. Így akkor is az az élményed, hogy gazdag vagy, ha nem költöttél semmire. Mert a gazdag ember gondolkodásával tetted mindazt, ami a célodhoz kell. Ez szorzás. Ha gazdag ember ismereteivel költöd a pénzt, akkor befektetsz vagy támogatsz. Tehát nem csökkented a hiányosságaidat azzal, hogy pótlod azzal, amit nincs, hanem megnézed, hogy mit van, összerakod, és együttműködteted egyetlen elérhető cél érdekében. Ennek az elméletnek természetesen van gyakorlata is. A gyakorlatok lényege, hogy legalább közben haza kellett jöjjek, mert kirabolták a házunkat. Jóhi a lányom volt otthon, elkergette a rablókat, a rendőrség helyszínelt, nyugodtan folytathatjuk a beszélgetést. Szóval ott tartottunk, hogy ennek az elméletnek természetesen van gyakorlata. A sikerességhez szükséges képességek így bárki számára elsajátíthatók. A gyakorlatok lényege, hogy 2 ember kell hozzá, a fantázia és az együttműködés nélkül megoldhatatlanok. A gyakorlatokat nézve elsőre elképzelhetetlen a siker, de éppen ezek legyőzése fogja megadni a valósággal azonos élményeket. A tréningeken 30-50 erős sikerélményt szerzel megoldhatatlannak tűnő körülmények között. A játékok életszerűek, életszerű problémákat fognak felhozni, és ezek az életszerű problémák pontosan megmutatják, hogy az életben ki mire képes. Megértettük, hogy egy teljesen más dolgot kell csinálni, és képes rá az EOS. És aztán ugye úgy lett vége, hogy hú, Atya Úristen, mi lett ebből? Tehát van tudásod, képes vagy fantáziálni és cselekedni. Mindez helyezd egyetlen egy célba, és haladj. A hibákból tanulj, a sikerekből pedig erősödj. Természetesen fogsz fejlődni, észre sem veszed, hogy már mindenki neked tapsol.